Majd, hogy elősüti a fót. Apa benne volt ez? Melyikre? Ez kulcsoltuk Amonnak. Hallod, ezt még nem vált, itt még Görögországban nem jött össze. A dohánymentes üzé. Annyira zavar, hogy Bá! csak az zavarja, aki nem teszi. Anya, ilyen, Rettenetesen zavar. anya, ilyen szék van az emeleten, tudod, ahol Ez csak halványodnak a bogyó. Ez nem az. Csak megtartod a szedbe egy vitamin. Hát, mivel van dolgunk. Panorámon kép, mindenki nyugodjon le. Nyugodjál le te. Anya, én nem ezt kértem, én De fordítom. már megfordítjuk, mert én kértem.